Után dolgoztam vagy 5 évig egy adventista liceumban Kolozsvárban. Beginning in the year 2001, I began teaching at a high school in Kolozsvár. És amikor elkezdtem mesélni, mondani nekik, miken mentünk keresztül, azt mondjuk, ezek mesék, ezek. And when I started telling them stories about what we had gone through in the past, they said, oh, these are just stories. És rájöttem arra, hogy általában a fiatalok nem hiszik el, mi volt, és mi az alapja annak az egyháznak, amit ma itten és máshol az adventisták egyik. And I realized that young people do not believe that the foundations of this church are the same today as they were before. Szeretnék mondani egy dolgot, amit nem hallottam, hanem amit éltem. I'd like to tell you about something that I did not hear about, but I lived through. Olvassuk egy szöveget. I'm going to read you. Zsoltár 34, 8 és 9. I'm going to read you from the Psalms. Az Úr angyala tábort jár az ők félnők körül, és kiszabadítja őket, és tovább azt mondja, érezzétek, és lássátok meg, hogy jó az Úr. Boldog az az ember, aki benne hizik. Psalms 34, verses 8 to 9. It says, "O taste and see that the Lord is good. How blessed is the man who takes refuge in him. O fear the Lord." Starting with verse 7. The angels of the Lord encamp around those who fear him and rescues them. O taste and see that the Lord is good. Örvendek annak, hogy szabadságban lehet mondani, énekelni mindent. I'm very glad that there's freedom that we can De talk volt egy about idő, this. amikor ezért fizettünk. But there was a time when we had to pay a price for this. És sokszor csúnyán fizettünk. And a lot of times the price was rather high. Egy esetet szeretnék mondani. And I'd like to tell you a story. Itt volt Misi testvér, aki engem tanított egy fürdőszobában, hogy kell előhívni a diapozitíveket. Here was Pastor Mishi, who in a bathroom taught me about how to okay. És akkor használtuk a diapozitíveket az evangelizációban, mutattuk az Slides, okay. And we use these slides in evangelistic series. És én abból nagyon sokat készítettem. And I made many of these Később a slides. szekundát el is vett egy pár ezret, de ez nem ez. And afterwards, the security individuals És ezért confiscated them. engem muszáj volt az egyház terület kötöztessen egy másik része az országnak, pedig az észak részre. And for this reason, the conference had to move me to the north of the country. Minden jól ment, semmi probléma. Everything went well. Jött egy 10, elmondta, hogy nekem van dosszám, én átudtam, és mondja, és utána nézett, és így tovább. No problems, there were no problems, and 89-ben volt télen, mikor volt egy sorozatunk. it was in the winter of 89 when we had an evangelistic series. Volt egy ilyen kis vetítőgépen, orosz, nyomtuk a szlájdokat, And I had a little projector where we pushed the slides. és fogtunk neki egy evangelizációs sorozatnak valahol ott egy nagy gyülekezetben. And we started this series somewhere in a big church. Sokan jártak oda. And with that, a Voltak lot of people képen, had attended. gyerekek az iskolában, mellette volt az iskola, sokan, tanárok, jöttek sokan. There was a lot of people there, school children, teachers. Baj volt, But there was a problem. megtudták a hatóságok, hogy sokan járnak, és ez nem jó. Because the authorities found out that a lot of people were coming to these meetings, and that was not a good thing. A nagyobb baj más volt. But the bigger Egy problem idős bácsit a gyülekezetből, was that there was an older gentleman in the church aki szeretett piázni, who liked to drink a little bit. megtalálták azon a héten They found him. részegen. They found him drunk that week, Egy sáncmarton volt leesve, and he was in a little ditch. ismerősei felvették egy szekérre, So the individuals that knew him put him on a cart. lefényképezték és hazahozták. I took a picture of him and brought him home. Ez nagy szíven volt a gyülekezet számára. And this was a big disgrace for the church. Már az adventistáknak nem volt semmi szavuk. Abszolút semmi szavuk. So the Seventh-day Adventists lost a lot of their credibility. Bizottság a gyülekezetben, volt bizottsággyűlés, So there was a church board meeting, hívtuk, hogy jöjjön, nem jött, and we called him to come, egymás után és kizárt.
He didn't come, and Azon a so he szombaton let him go from the ki volt church. zárva. And on that Sabbath, he was let De go. ment az evangelizációs sorozat tovább. But the evangelistic series continued. Rá egy hétre keletkezett, hogy legyen vége az evangelizációs sorozatnak. A week after was the time set for the series to end. És ennek a bácsinak a fia volt a rendőr főnöke megyei szintén. And the son of this man was the police officer in charge of the whole county. És vasárnap este jött a gyülekezetbe, és fenyegetett engem, és azt mondta, meglátom, mert mivel, hogy nem szabad, így dolgozzak az evangelizációnak, ahogy mi dolgoztunk, ide hozza a rendőrséget, és a fiát ide hozza a következő vasárnap, amikor volt a végzés. Igen, ő hozza a fiát. So the older gentleman that was let go from the church came up to the pastor and said, "Be careful because I'm going to bring my son and the police officers here on the Sunday that you're supposed to close the meetings." Ezt nem mondta mindenki. Mindenki tudta ezt, a gyülekezetes mindenki. Everybody knew because he told everybody the same exact A thing in the church. gyülekezet vezetők már reszkedtek, mert tudták, hogy ki. So the leaders in the church were scared because he knew who Laktunk the egy kis son was. szobába, és jöttek hozzám egy este, és azt mondták, testvér, légy szíves, adjad abba azokkal a képekkel, mert nézd, miről van szó, és jön az a főnök jön hozzá. And so the leaders came to him in the little room where he was living at the time and said, let things go a little bit, let things cool off, because you know what's coming next week. Mondtam, hogy hagyjam abba, amikor jönnek a gyerekek, ők